Néhány szóban Ciprus történetéről. Ugye elég viszontagságos a történelme van a szigetnek. Az angoloktól 1960-ban nyerték el a függetlenségüket, ekkor alakult meg a Ciprusi Köztársaság. Viszont 1974-ben a török benyomulással a törökök elfoglalták a sziget északi részének kb. 1/3, és ekkor ők megalapították a Török-Ciprusi Köztársaságot, amit Törökországon kívül senki más a világon nem ismer el. A szigetet 4 különböző részre lehet bontani, mint említett, törökök által irányított északi, görög-ciprusi által lakott déli rész, illetve az között húzódó Green Line, zöld demarkációs vonal, amit ENSZ katonák tartanak felügyeletük alatt, illetve a 4. rész az a britek által felügyelt kis támaszpontszerűség. Érdekesség, hogy Ciprus az első ország, aki az ország alakját a zászlójukban feltüntette. Ciprus 2004-ben velünk együtt csatlakozott az Európai Unióhoz. Fizetőeszköz itt az euró, és a beszélt nyelvek török, a görög, de gyakorlatilag szinte mindenki tud angolul is. Megyünk most? Az Afrodité kövéhez. És most egy ilyen aluljáró vezet át az út alatt. A strandhoz, de egy nagyon pici aluljáró. Nézzétek! Nagyon jó. Megérkeztünk Afrodité kövéhez, a görög szerelemisten nőjéről, Afroditéről kapta a nevét. A római mitológiában ugye ő Vénusz párja, és hogyha emlékeztek, vagy megvan az a Botticelli kép, amiben egy ilyen göndör szöszi áll egy ilyen hatalmas nagy kagylóban, akkor az valószínűleg itt a tengerpartra történő kilépését ábrázolja. A sztori szerint, hogyha 3-szor körbeúszod azt a kis szigetet, akkor örök szépség, termékenység és a szerelem vár rád. Páfosztól úgy 50 kilométerre vagyunk, és láthatjátok, elég kellemes a tengerpart, egész szép lecsiszolt nagy kavicsok is találhatóak, de elég nagy a hullámzás is, és a bátrabbak fel is merészkedtek a sziklának a tetejére. A sztorihoz hozzátartozik, hogy a legenda szerint Kronosz haragjában levágta apjának, Uránusznak az alsó felét, és ebből képződtek ezek a kövek. Majd a tenger elkezdett habozni, és ebből kilépett Afrodité.
Eljöttünk Paphosról északra, kb. 10-12 kilométerrel található Coral Bay Beachre, és nagyon kellemes, ilyen homokos, klasszikus tengerpartja van, de mindezeket ilyen hatalmas mészkőkövek szegélyezik. Úgy családoknak is tök ideális, mert ilyen lassan mélyülő partja van, kellemes hullámzással. Ez a Coral Bay is egyike azon számtalan szabad strandoknak, amik itt Cipruson találhatóak. Tök könnyű a megközelítése, kényelmes parkolóhelyek is vannak, és nagyjából 20 méterre van az úttól, úgyhogy tényleg ezeket érdemes végigjárni őket, vagy egy párat legalábbis megnézni. Van, ahol teljesen sziklás, nagy mészkövesek a partok, valahol pedig teljesen hagyományos, homokos. Valahol erősebbek a hullámok, és valahol gyengébbek. Úgyhogy azért vigyázni kell. Hát ennyi lett volna a Ciprust bemutató videóm. Remélem jól éreztétek magatokat. Hogyha nem tettétek meg, akkor nyomjátok meg feliratkozás gombot, és a következő videóban találkozunk. Ciao.